Hello! Attila vagyok, és most a kiejtésről szeretnék beszélni. De mielőtt hozzákezdenék, elmondom, hogy ez itt a weboldalam címe, ahonnan nagyon sok érdekes írásos matematika, angol és fizika tananyagot tölthettek le. A Rólam nevű menüpontban pedig megtaláljátok a YouTube csatornám linkjét, ahova már sok érdekes tanító videót töltöttem fel. Kérlek, iratkozz fel a csatornámra, remélem tetszeni fognak a videók. Akkor most lássuk a kiejtésről szóló videó sorozat első részét. Most az angol nyelv hangjaival szeretnék foglalkozni. Előjáróban megjegyezném, hogy többféle változata van az angol nyelvnek. Van ugye brit, amerikai, ausztrál, dél-afrikai, stb. És a briten és az amerikain belül is számtalan tájszólás, amelyek annyira különbözhetnek egymástól, hogy akár az egyik anyanyelvű nem érti meg a másik anyanyelvűt. De mi nyilvánvalóan ennyi mindennel nem tudunk foglalkozni, megmondom őszintén, nem is ismerem mindegyiket. Még nagyon-nagyon sokat kell tanuljak, hogy úgy értsek hozzá, mint a professzor Higgins. A brit és amerikai angolt tudom csak megemlíteni, de azok közül is csak az irodalmi britet és az irodalmi amerikait, hiszen az 1 millió tájszólással nem tudunk foglalkozni. Tehát amikor azt mondom, hogy brit angol, akkor az irodalmi brit angolra gondolok, amikor azt mondom, hogy amerikai angol, akkor az irodalmi amerikai angolra gondolok. Alapvetően elsősorban a brit angollal fogok foglalkozni, hiszen a magyarországi nyelvvizsgákon egy kivételével mindenhol a brit angolt kérik számon. Tehát, hogyha valaki nyelvvizsgázni akar, akkor a brit angolt kell jól megtanulnia. Az angol nyelv hangjait 3 csoportra oszthatjuk. Az első csoportban olyan hangok vannak, amelyek teljesen olyanok, mint a magyarban. Ilyen például, mit tudom én, v, ugye? Hogy, igen, most nem mondok példát, mondjuk vet, nagyon mondok, vet. Állatorvos. A második csoportba tartoznak olyan hangok, amelyek csak annyira kicsit különböznek a magyartól, hogy még haladó szinten sem okoznak félreértésbeli különbséget. A figyelmetlen anyanyelvű észre sem fogja venni, hogy magyarul mondtuk, nem angolul. Ezekkel sem foglalkozunk. A harmadik csoportba tartoznak azok a hangok, amelyek jelentősen különböznek a magyarban és az angolban, annyira, hogy ezek simán félreértést is okozhatnak. Igazából csak ezekkel fogunk foglalkozni. Manapság már nem nagyon használjuk a kiejtési jeleket, régebben a szótárban ugye ilyen speciális fura jelekkel jelölték a kiejtést. Manapság ezeket már nem tanítják az iskolában, hiszen manapság már hangos szótárakat használunk. Én azért fogom használni ezeket a jeleket, ezeket nem kell megtanulni, csak azért, hogy valahogyan jelöljem a hangokat. Na nézzük az első problémát. Ez a hang, ez olyan, mint egy N, elől N, hátul meg kicsit olyan, mint a G, ugye? Na ez miféle hang? Hát ez olyan hang, hogy az NG-ben az N ilyen. Hadd mondjak egy példát. Tenger. Vagy, na jó, nem csak az NG-ben, hanem az NK-ban is. Tenger vagy tenkes kapitánya. Maradjunk a tengernél, mert ez mondjuk a G-re jobban hasonlít, mint a K-ra, bár ugyanúgy változik az N, a G és a K előtt. Ahhoz, hogy ezt jobban megértsük, ugye azt látjuk, hogy ez nem egy rendes N hang, tehát azért nem azt mondjuk, hogy tenger, meg tenkes kapitánya, tehát azért erről szó sincs. Ez egy kicsit ilyen orr hang, ilyen létezik a magyarban, tehát ezt nem kell megtanulni. Bemutatom, ugye mondjuk szép lassan az, hogy tenger. Még lassabban. Válasszuk el. Tenger. Tenger. Na most, ha én trükkösen azt mondom, hogy válaszd el, de hopp, nem mondd ki a második szótagot. Ugye? Válaszd el. Tenger. De nem mondd ki a második szótagot. Ilyen orrhang.
ugyanaz, mintha azt mondom, hogy ten, ugye? Ez totál nem úgy hangzik, mintha azt mondom, hogy ten. Ugye? Ten, ez meg tenger. Ugye? Teng. Na, ez az a hang. Miért görcsölünk ezzel, amikor ez van a magyarban is? Mi ezzel a probléma? Hát az a probléma, hogy az angolban ez a hang, ami totál létezik a magyarban, K és G nélkül is előfordul. Hol? Hát a szóvégi NG szókapcsolatban a G-t nem mondjuk. Hát mondjuk egy példát. Ez nem king, bármennyire is sokkoló, és ez nem sing, bármennyire is sokkoló, hanem ez king, king és sing. King és sing. Sajnos ez így van, de ennél gyakoribb példát is tudok mondani, mert ezek miatt nem álltam volna le ezt elmagyarázni, hanem az a helyzet, hogy van egy ilyen rag is, hogy ing. Na ez viszont már elég gyakori. Hát sajnos ebben a szóban egyik G-t sem mondjuk. Tehát ezt nem úgy mondjuk, hogy singing, hanem singing, singing. Vagy mondok egy még szebbet. Énekes. Ugye? Ezt nem úgy mondjuk, hogy ugye zinger, mint a varrógép, ugye? Hanem singer, mármint a brit angolban. Singer az amerikaiban, de arról mindjárt beszélek. Singer, ugye? Na most, ugye ha... Ó, bocsánat, hogy letöröltem, biztos megjegyezted. Na most, hogyha itt az a probléma, hogy jól van, Attila nagy nehezen elmondja, Attila Vértized azt nagy nehezen megpróbálja helyesen kiejteni ezeket, de én hogyan fogom tudni ezt gyakorolni? Nos, megmondom, ha keresel egy jó hangos szótárt, akkor ott 100 000-szer meghallgathatod. Egy nagyon jó hangos szótárt tudnék ajánlani, ez a Longman internetes szótár. Ez létezik Android applikációban is, iPhone-t azt nem tudom, mert nincsen iPhone-om, de valószínűleg ott is létezik. Na most hogyan találjuk meg? Igazából ennek az a neve, hogy LDOC. Tehát, hogyha ezt beírod a Google-be, hogy LDOC, akkor valószínűleg a találatok közül a legelső lesz. Az nagyjából úgy fog kinézni, hogy www.ldoconline.com. Vagy lehet, hogy nem com, azt nem tudom, de valószínűleg com. Tehát LDOC online, ugye, hogy online, internetes LDOC. Ez a Longman Dictionary of Contemporary English, annak a rövidítése, tehát ez egy rövidítés. Na, ha ezt megnyitod, akkor ebben minden egyes szóhoz kék hangszóróval megkapod a brit angol kiejtést, és piros hangszóróval az amerikai angol kiejtést, úgyhogy el is lehet szórakozni azzal, hogy egyes szavaknál hogyan különbözik a brit és az amerikai kiejtés. Ez egy nagyon jó szótár kezdőknek, középhaladóknak, még haladóknak is, úgyhogy ezt nagyon-nagyon tudom javasolni. Ha puskázni kell, innen érdemes puskázni. Ez több szempontból is egy nagyon-nagyon kiváló szótár, nem csak a kiejtés miatt. Jó, nézzük a következőt, ugye a r hangot. Na most azt valószínűleg észrevettétek, hogy az angolban nem úgy mondjuk, hogy rrrr, ugye, mint a magyarban, hanem kicsit ilyen azt hallottam ilyet, hogy úgy kell beszélni angolul, mint hogy állandóan az ember szájában lenne egy forró krumpli, meg ilyen varázslásokat, hát azért nem teljesen úgy. Tehát, hogyan mondjuk ezt? A magyarban ugye itt van a kis szájpadlásunk, ugye? Itt, és itt van a kis nyelvünk. És akkor, ahogy mondjuk a r hangot, így rezeg. Rrrr. Hát az angolban nem rezeg egyáltalán, hanem itt van a kis szájpadlásunk, itt van a kis nyelvünk, de hátrahajtjuk. Rrrr. Rrrr. És
És ez nem mozog, a nyelvünk nem mozog, ez egy folyamatos hang, amit egészen addig lehet mondani, amíg ki nem fulladunk. Hátul van a nyelvünk. Igen, no, eddig ez nem volt olyan borzasztó nehéz. Nagyobb problémát jelent az, hogy másképpen használjuk egy kicsit a brit angolban és az amerikai angolban. Az irodalmiban, mert a tájszólásokban van olyan brit tájszólás, ahol úgy van, mint az irodalmi amerikaiban, már olyan amerikai tájszólás, ahol úgy van, mint az irodalmi britben, tehát a tájszólásokkal nem foglalkozunk. Most előveszem a piros tollat és rajzolok valami szépet. Mondjunk valami szép autómárkát, valami németet. Ford, az jó, az jó. Ebben az esetben mindenki gondoljon mondjuk a Ford Focus RS autóra. Az egy elég szép autó. Na most ugye milyen színű ez a Ford? Haha, ugye? Piros. Hogy mondjuk angol azt, hogy piros? Red. És mi ez a Ford? Szekér? Nem, nem szekér, hanem autó. Na jó, ez már is nagyon szép. Egy piros Ford autó. Ezt mindenki meg is értette. Na lássuk csak. Ebben az esetben, itt aláhúzom az R-et, mi jön az R után? Az R után egy E hang jön, az milyen hang? Magánhangzó. Hát ha nem tudod, mit jelent az, hogy magánhangzó, akkor kérdezd meg a tanítónénit. Na jó, elmondom. Magánhangzó az, ami, mondok néhány magánhangzót magyarul. A, I, O, U, E, E, ezek a magánhangzók. Ebben az esetben mi következik az R után? Mással hangzó. Mik a mással hangzók? Mondok néhány példát. D, T, V, F, P, B. Most ilyen párokat mondtam, de ezek mind mással hangzók. És ezután az R után mi jön? Semmi. Semmi nem jön. Na most, hogy mondja ezt a brit angol? A brit angol csak akkor mondja a R hangot, hogyha utána magánhangzó jön. Ha nem magánhangzó jön utána, vagyis mással hangzó vagy semmi, akkor nem mondja egyáltalán. Na lássunk egy példát. A red Ford car. Hát megpróbáltam úgy mondani, mint hogy a britek, nem vagyok anyanyelvű, de azért az ember egész életében görcsöl. Tehát körülbelül, ugye, körülbelül így mondják. A red Ford car. Mi ezzel a probléma? Hát neked talán így kell mondanod? Nem kell így mondanod, nyugodtan mondjad az erret. Tudnék, az amerikaiban úgy mondják, hogy minden erret mindig mondanak. Amerikaiban a red Ford car. Ott minden erret mondanak. Ha te úgy mondod, hogy az amerikai anyanyelvűek, attól ugyanolyan gyönyörű szépen beszélsz angolul, mint hogyha úgy mondod, mint ahogy a brit anyanyelvűek. Senki nem fog félreérteni, mindenki azt fogja mondani, hogy szépen beszélsz angolul, akkor mit görcsölünk ezzel? Hát már megint a másik probléma, a megértés. Tehát, hogyha nem mondanak R hangot, mondjuk egy brit angol nem mond R hangot, az nem azt jelenti, hogy ott nincs. Attól a szót meg kell érteni. Például, mit jelent ez, hogyha azt mondja, hogy phone? Mondjuk, I have phone. Mit jelent ez, hogyha ezt mondja egy brit angol? I have phone. Hát az I have, az ugye nekem van, a phone. Ez mi a rossz sebet jelent? Ez azt jelenti, hogy nekem van 4. Nem azt fogja mondani, hogy four, meg nem is azt fogja mondani, hogy four, ugye? Hanem egyáltalán semmit nem fog mondani. Tehát nem az lesz a te problémád, hogy kell ezt mondani, fenét, mondd, ahogy akarod. Megérteni, az lesz a probléma. Ezért tanultuk ezt az egészet, hogy megértsd, hogyha az angolok mondják. Na lássunk egy kicsit kisebb problémát, ami ugye nem fog félreértést jelenteni, de azért megnehezítheti a megértést rendesen. A L. Ehhez is kéne írnom valamit. Na én csak. Ehhez mit írok?
most ezt írtam, hát nem olyan szép kifejezés, ugye ez azt jelenti, hogy a little old well, egy kicsi öreg kút, ugye, kút, ahova ugye bedobjuk a pénzt, azt kívánni kell valamit, talán láttátok a Benny Hillnek azt a klipjét, hogy wishing well. Érdemes rákeresni az interneten, nagyon vicces. Tehát a well az a kút, ahova Benny Hill is bedobta ugye a pénzt és kívánt valamit. Tehát ez a Na most, hogy mondják ezt magyarul? Hát ezt magyarul mindenki tudja, ugye? Itt van a szájpadlás, sőt, igen, így elől odaér a nyelvünk. Na most az angolban kétféleképpen mondják ezt. Mondják rendesen is, például ha azt mondja valaki, egy fiú azt mondja egy lánynak, hogy I love you, akkor a love-ban teljesen olyan el van, mint a magyar L. Love. Tehát van rendes L is a magyarban, de van egy másfajta L is. Az a másfajta L, azt úgy mondjuk, ugye, hogy itt a szájpadlásunk, itt a nem itt van, nem így van, hogy fölvisszük a nyelvet, hanem közben így hátra is húzzuk, olyan lesz a nyelvünk, mintha ó betűt mondanánk. Így hátra húzzuk, tehát nem hanem Hát ez elég hülye hangzik, úgyhogy kreatívan el is nevezhetjük hülye elnek. Na most mikor mondják a normális ellet, és mikor a hülye ellet? Ebben az esetben ide írom, hogy normális, hát ez lesz ezzel most nem foglalkozunk, ez lesz a hülye el. Normális ellet akkor mondunk, hogyha utána magánhangzó jön. Hülye ellet pedig akkor mondjuk, ha utána nem jön magánhangzó. Például mással hangzó, vagy semmi. Ó, a francba, ez totál úgy néz ki, mint a r hang. Hát igen. Na, megpróbálom ezt szépen elmondani, igyekszem. A little old well. A little old well. Jó, most ezt is hülye ellen mondtam. A little old well. Na most erre majd visszatérek még később, mert még elfelejtettem valamit mondani az erről kapcsolatban. Ugye azt mondtam, hogy ha magánhangzó jön utána, akkor mondjuk. Ezt írom pirosan, az erre pirossal írtam. Ugye a mondatunk az lesz, jó, írhattam volna nagy emmel, hogy my car is here. My car is here. Most nézzük meg, ez is a szó végén van, meg ez is a szó végén van. Igen ám, csak hogy ez után, az R hang után jön egy magánhangzó valahol, nem a szóban, a következő szó elején. De azért jön, ugye? Tehát itt ezt mondjuk, annak ellenére, hogy itt nem mondtam, mert semmi nem jött utána, ha semmi nem jön utána, akkor igen. Itt pedig jött utána egy magánhangzó. My car is here. Itt viszont nem mondtam, mondjuk a brit angolban, ugye most arról beszélek. My car is here. Itt nem mondtam semmit, itt pedig mondtam, mert magánhangzó jött utána. Fiatalabb koromban végeztem némi nemű nyelvészeti kutató munkát, én egy lelkes nyelvész vagyok. Ez nem ide tartozik, a nyelvészet nem ide tartozik, de ugye elkezdtem gondolkodni rajta, hogy hát mit jelent az, hogy nem jön utána semmi. És hogyha elkezdek gondolkodni, hogy gondolkodom rajta, my car is here. Hát így nem mondanám a brit angolban sem a r-t, mert ilyenkor azt mondjuk, hogy nem jön utána semmi. Mennyi időnek kell eltelni a r és a magánhangzó között, hogy azt mondjam, hogy ez itt már nem jön utána semmi. Mert ha itt fél órával később elkezdek mondani egy mondatot, hogy I, akkor ez azért nem lesz r, ugye?
Úgyhogy nagyon-nagyon alapos nyelvészeti kutatómunkám eredménye az volt, hogy körülbelül 1,5-2 másodpercnek kell eltelni, hogy azt mondjam, hogy most már utána nem jön semmi. My car is here. Tehát ha már ugye, jó, hát legalább 2 másodperc úgy körülbelül. De azt mondom, my car is here. Tehát hogyha nem telt el az a körülbelül 2 másodperc, akkor még úgy tűnik, hogy vagy úgy tekintjük, hogy jött utána magához. Na jó, ennyit a nyelvészetről, nem akarom túl bonyolítani az életedet. Jó, nézzük a következő hangot. Ezt így jelöljük. Ez egy ilyen fordított E betű. Ez lesz az Ö. Ez a fáradt hang. Nagyon-nagyon fáradt vagyok, és ezt úgy kell elképzelni, hogy teljesen ellazítom az összes hangképző izmomat, egyáltalán nem feszítek semmi izmot. Jó, lehet, hogy közben elég hülyén néztem ki, de így el lehet képzelni. Jó, az angolok olyan ügyesek, hogy úgy is ki tudják mondani, hogy nem néznek ki hülyén közben. Tehát például ez nem ő, mert sokan azt hiszik, hogy ő, csak az borzasztóan nagy különbség tűnik az őnél, izomból kerekítek. Ugye? Ő. Hát az esetén izomból semmit nem csinálok. Ugye? Azért ez nagy különbség. Ő. Hát kicsit másképpen is hangzik. Úgyhogy ezt ne írjuk ővel. Igazából, ha ezt le kell írni, ezt így kell írni, mert ez magyar hang ilyen nincs. Na most ezt lehet hosszan is mondani, akkor ilyen hülye jele van. Na, mondok egy példát. America. Az America legelső és legutolsó hangja ilyen. America. Ugye? Vagy azt mondom, hogy the book. The. Ugye a the-ben is ilyen van. The book. Ez mindig hangsúlytalan. Ez a leghangsúlytalanabb hang. Na most lehet ezt hosszan is mondani, az minimálisan különbözik, de gyakorlati szempontból mondjuk ugyanúgy. Ez viszont már hangsúlyos szokott lenni általában, bár lehet hangsúlytalan is, de igen gyakran hangsúlyos. Ilyen van például abban, hogy Germany, tehát Németország, vagy her, ugye, hogy őt, a sínek a tárgyas alakja. Most a brit angol szerint mondtam, nem mondtam az erret a végén. Jó, tehát ezek a fáradt hangok. Vagy látszott, hogy fáradt? Mutattam, hogy fáradt. Oké. Na, eddig voltak az egyszerű problémák. Most jöjjenek a nehéz problémák. Hát ugye, van a hosszú i és a rövid i. Most nem kell megijedni ezektől a jelektől, nem kell ezeket megtanulni, bár ha a Longman szótárban megnézitek, amit mutattam, és egy szót meghallgattok, akkor nem csak a hangját fogjátok hallani, hanem le is lesz írva ilyen jelekkel, tehát el is lehet szórakozni ezekkel a jelekkel, az alapján, hogy ő ki is mondja helyesen. Na most, hosszú i, rövid i. Hát a magyarban ez borzasztó egyszerű probléma, azt mondom, hogy hidd el, fiam, ott a híd. És akkor a hidd meg a híd, két egyforma i van, csak az egyik hosszú, a másik rövid. Az angolban ennél sokkal nagyobb a probléma. Az angolban a hosszú i az olyan, mint a magyar hosszú i, meg a magyar rövid i, tehát boldog. I, ugye hát mosolygok közben. I. A rövid i, az viszont fáradt i. Mondhatnánk úgy nagyjából, hogy kb. Félúton van a totál fáradt, meg az i, a boldog i között. Ugye ez egy fáradt i, mondhatnám, hogy akkor félúton van, de most nem nyelvészkedünk. Úgyhogy inkább nem mondom. Tehát, i, ez a boldog, ez pedig é, ez a fáradt. Képzeljük el azt, hogy mondjuk Petőfi tanul angolul. Ugye? És akkor először kipróbálja boldog ível, itt az idő, most vagy soha. Itt, i. Itt az idő, most vagy soha. Utána kipróbálja fáradt ível is. Itt az idő, most vagy soha. Itt. Na, halljuk csak. Itt. Itt. Lehet valami a különbséget? Itt. Itt. I. É. I. É. Nem ét mondok. Ez attól még egy i. É. Rövid i. I. Hosszú i.
Na most mi a fenét görcsölünk ezzel annyit, hiszen úgy is hallom, hogy hosszú vagy rövid, akkor nem tök mindegy, hogy mondják? Hát... nem. Tudnék, az a helyzet, hogy az angolban a magánhangzók, ugye ez a, mondok magyar magánhangzókat, E, I, A, O, U, a magánhangzók alaphelyzetben, ugye ez a kettős pont, ez azt jelenti, hogy hosszú a magánhangzó. Elméletileg. Gyakorlatilag az már egy nehezebb probléma. Tehát az angolban minden magánhangzó lehet hosszú. Mondok egy rövid i-t. Ugye rövid i van abban, hogy big, meg van egy olyan magánhangzó is, hogy, majd erről is beszélek, e, ez van abban, hogy jam. Oké? Okay? Na most képzeljünk el egy olyan mondatot, hogy azt mondom, hogy láttam egy elefántot, és az hú, az anyád, de nagy volt. Most az anyád helyett egy másik ilyen kicsit ilyen köznyelvi fordulatot mondok, azt mondom, hogy man, it was big. Man, it was big. Tehát ez körülbelül azt jelenti, hogy az anyád, ez nagy volt. Man, it was big. Hát ezt nagyon hosszan mondtam, ez rövid volt, de nagyon hosszan mondtam. Vagy azt mondom, hogy I love jam. Imádom a lekvárt. I love jam. Hát ezt a jammet is elég hosszan mondtam, pedig hivatalosan rövid. Vagy azt mondom, hogy I'm at home at the weekend. I'm at home at the weekend. Hétvégén otthon vagyok. Igen ám, de a week az hosszú i. Meg lehet nézni a Longman szótárban, vagy weekend. A weekendben lévő i az hosszú i. Na most álljon már meg a menet. I'm at home at the weekend. Hú, de röviden mondtam. Man, it was big. Nagyjából ugyanolyan sebességgel mondtam. Ez meg hosszú. Háromszor olyan hosszú volt a rövid i, mint a hosszú i, akkor mi a fene? Hát igen, ez a probléma, hogy a hosszúság alapján te nem fogod eldönteni, hogy az rövid i vagy hosszú i. Azt felejtsd el. Hát akkor mi alapján döntjük el? Hát az alapján, hogy hogyan mondjuk. Na de akkor mikor hosszú, mikor rövid? Hát most leegyszerűsítve azt mondhatom, hűha, megint egy nehéz fogalom, zöngétlen mással hangzó. Mi az, hogy zöngétlen mással hangzó? A zöngétlen mással hangzó az olyan mással hangzó, ahol nem zönög a torkunk. Mondok néhány példát illusztrációképpen. Ezek zöngétlen mással hangzók. Szemben a zöngésekkel ugye, hogy zzz, vú, zzz, ezek zöngések. Amiket az előbb mondtam, azok zöngétlenek. Na most, ha a magánhangzó után van egy zöngétlen mással hangzó, akkor az le fogja rövidíteni. Tehát lássunk egy példát. Nekem ez tetszik. I like it. A like az, ez az I rövid lesz, ez az I hosszú lesz. Így nem mondjuk, hogy I like it. Hallottál ilyet? Nem. Így nem mondja az angol. I like it. A like az sokkal rövidebb, mint az I. Miért? Mert itt a K az öngétlen mással hangzó utána. Oké? Okay? Na most. Mindjárt rátérek arra, hogy hol okoz ez iszonyú félreértést a magyarok számára. Megmondom, a birkahajóban. Nézzük csak. Tehát, ugye itt rövid volt. Akkor nézzük csak ezt a birkahajót. Mi a különbség magyarul? Magyarul az a különbség, hogy sheep, sheep. Mind a kettő boldog, i. Csak az egyik hosszú, másik rövid. Most magyarul mondtam. Vagy sheep, sheep. Sheep, sheep. Hát az angol az nem így működik. Az angolban ez boldog, de rövid. Mert a P lerövidíti. Ez fáradt és rövid. Tehát angolul ez körülbelül, ugye körülbelül, de a Longman szótárban ellenőrizzétek le, az angolban körülbelül ez úgy fog kinézni, hogy sheep, ship, sheep, ship. Na, hol itt az iszonyú nagy probléma?
Azt mondtam, hogy sheep. Boldog, rövidet mondtam. Tehát amikor én azt mondom, hogy birka, akkor a tanuló azt hiszi, hogy hajót mondok. Mert boldog, rövidet mondtam. A magyarban a boldog, rövid az a rövidi. Az angolban pedig a boldog, rövid az a hosszú i lerövidítve, mert csak a hosszú i boldog. Na ez nagyon-nagyon sok félreértést tud okozni, hogy a hosszú i helyett azt hiszik, hogy rövidít mond az angol ember. Ez az oka annak, hogy erről az egészről beszélek itt. Tehát nem sheep, sheep, hanem sheep, ship. Sheep, ship. Ez elég szörnyű, ugye? Igen, szerintem is, de most elmondtam, úgyhogy most már nem olyan szörnyű. Lássunk még néhány példát. Ez is hosszú i, de rövid. Ez rövid i, és rövid. Itt, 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 itt. Mondom magyarul is, de azt ne jegyezd meg. Itt, itt. Hát ez volt magyarul. Angol meg itt, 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 itt. Jó, most lássuk olyat, ami nem olyan rövid. Na ez most nem lesz olyan rövid. Boldog hosszú. Field. Fáradt hosszú. Filled. Field. Filled. Hát itt igazából a problémát azt fogja jelenteni, hogy itt ilyen hülye el van, és az ilyen Tehát nem field, hanem field. Filled. Field. Filled. Ez okozza a problémát. Vagy wheel. Will. Wheel, will. Tehát itt is ugye az L az azért eléggé bezavar, azt amúgy is nehéz megérteni, és emiatt előtte nehezebben értjük meg ezt az i-t. Hát ez elég szörnyű volt? Elég szörnyű volt. Jó, akkor letörlöm. A nehezén túl vagyunk? A többi sokkal egyszerűbb lesz? Nem. Lesz még rosszabb is. Na lássuk a következő bölcsességet. Aha, oké. Na most. Ez lesz, hát ugye az E. Ugye az E hang. Ide rajzolok is valamit, aztán már utána elmondom, hogy ez micsoda. Az angolban 2 darab E hang van alapvetően. Ez nem olyan, mint mondjuk hát én csak a budapesti tájszólást ismerem, az olyan, hogy mondjuk ember. Én mondom azt, hogy ember. Ugye? Ez egy ilyen közepes E. A nyelvem közép magasan van. Ez egy ilyen mekegős E. Létezik olyan magyar tájszólás, ahol ezt használják, és azok számára ez abszolút nem okoz problémát. Ez egy mekegős E. Tehát nem, mondom az ember. Mintha nem azt mondanám, hogy ember, hanem ember. Ugye azért hallatszik a különbség. Ember. Tehát ez ilyen mekegős E, ez pedig egy nyílt E, ami szintén létezik Magyarországon, bizonyos tájszólásokban, de én ezt sem tanultam otthon anyukámtól. Ez meg olyan, hogy kicsit nyílt az egész E, olyan, mintha azt mondanám, hogy ember. Hogyan lehet ezt elképzelni? Ugye, azok számára, akik nem ismerik. Ezt úgy lehet elképzelni, ugye, hogy képzeld el, hogy elmész a doktorbácsihoz, fáj a torkod, doktorbácsi azt mondja, hogy nyisd ki a szádat, mondd azt, hogy á, aztán lenyomja a nyelvedet ilyen kis fapálcikával, hogy lássa a torkodat. Most képzeld el, mi lenne, próbáljuk is ki. Itt az ujjam, ez a fapálcika. Á, ez nagyon szép volt, nagyon szépen kimondtam. Igen ám, de mi van, hogyha a doktor bácsi azt mondja, hogy nyisd ki a szádat, hogy belenézek a torkodba, és mondd azt, hogy e. Na akkor mi van? Megmutatom. E. Na
most én már annyira tapasztalt vagyok, és annyira jól tudok angolul, hogy már anélkül is tudom mondani, hogy bedugnám a számba az ujjamat. Az angolok meg pláne. Tehát nem ember, hanem ember. Ez pedig, hát ez nagyon különbözik. Jól hallható a különbség, ezt hogyan lehet elképzelni? Hát ilyen házi módszerekkel úgy lehetne elképzelni, hogy azt mondd azt, hogy Ha azt mondod, hogy akkor azt azért érzed, hogy jól fönt van a nyelven. Most ha azt mondanám, hogy mondd azt, hogy de tulajdonképpen ne is azt mondd, hogy inkább mondd azt, hogy az után mondd azt, hogy és próbáld meg elérni, hogy minél kevésbé mozduljon el a nyelved. Nagyjából amennyire tudod, hagyd ott a környéken a nyelvedet. Jól fönt van, nagyon mekegős. Na most elmondom, mekegős, budapesti, nyílt. Lehetett hallani a különbséget? Most mi az iszonyú nagy probléma? Az a nagy probléma, hogyha ugye a magyar ember, jó magyar szokáshoz híven, ezt az használja mindenhol. Akkor az angol ember pont nem fogja tudni, hogy a kettő közül melyikre gondol, mert a kettő között van középen. Most jön a trükkös kérdés. Azt miért olyan nagyon fontos ez? Mit görcsölünk ezzel itten? Na hát hadd mutassam a példákat. Csak pár példát, de több száz példát mondhatnék. Ágy, rossz. Bad, bad. Ha mind a kettőret azt mondom, hogy bad, magyarul, akkor senki nem fogja tudni, hogy az ágyra vagy a rosszra gondolok. Legalábbis a kiejtés alapján nem fogja tudni. Itt meg is jegyezném, ugye, hogy ezt a hangot leggyakrabban, nem mindig, de leggyakrabban E betűvel jelölik, ezt a hangot pedig szinte mindig A betűvel jelölik. Tehát azért a helyesírás azért utal arra. Írok másikat. Tin, tan. Tin, tan. A ten az ugye 10, a tan az meg ilyen szép napbarnítottságot jelent, ilyen szép barna bőrt. Legyen akkor ez. Head, had. Head, ez a fej, had. Ez pedig a have-nek a múlt ideje. A have, egyébként a have is így van. Jó, itt nem csak egy E volt, hanem volt mögötte egy A is, de az a lényeg, hogy elől E-nek kell lenni. Jó, lehet utána A, de elől E-nek kell lenni, hogyha így mondjuk. Head, had. Jó, most több példát nem mondok, de az a helyzet, hogy talán látod, hogy ennek jelentés megkülönböztető szerepe van. Tehát ez nem olyan, hogy valami angol affektálás, azt tojok rá nagy ívben, azt mondom úgy, ahogy nekem tetszik magyarul. Hát igen, de akkor engem tudja, hogy nem fognak megérteni az angolok, és én sem nagyon fogom megérteni, mert nem fogom érteni, hogy mi a fenét mondott ez ott. Jó. Egyébként itt jegyezném meg zárójelben, hogy van egy kedvenc hobbim, az, hogy olyanokat mondok a tanulóimnak, amitől 1, 2 vagy 3 éjszakán keresztül rémálmaik vannak. Hát remélem ma is sikerrel járok, ugye? Nézzük a következőt. Mielőtt tovább megyünk, azért megemlítem, hogy jó, most itt gyorsan lezavartam ezt az egészet, de ugye hát én is folyamatosan tanulok angolul, és hát azért 76, 89, hát egy olyan jó 12 évig tartott nekem is, míg ezeket, amiket ma elmondok, megtanultam. Jó 12 évig. Úgyhogy könnyen beszélek,
de azért én se egy pillanat alatt tanultam meg. Jó, mondhatod, hogy lehet, hogy Attila nehéz felfogású, de akkor is több év kemény gyakorlás, mire ezeket megtanulja az ember. Az megvolt, akkor jöjjön a következő szörnyűség. Igen. Na most ez egy ilyen kétrészes hang, ez ugye az ezt már megbeszéltük, ez pedig egy rövid ö. Nem ú, mert ez nem ő, hanem ez a fáradt hang. Ö. Ugye? Ö. Ez pedig majdnem teljesen olyan, mint egy magyar hosszú ó, annyiban különbözik, hogy mondok egy rendes magyar hosszú ót, csak igyekszem elkerülni a kerekítést. Ugye, de nem azt mondom, hogy fó, hanem azt mondom, hogy fó. Tehát, hogy igyekszem a kerekítést elkerülni. De nyugodtan mondjatok hosszú ót kerekítve, mert senki nem fogja félreérteni. Na most, mi ezzel a probléma? Írok le két szót. Ezt úgy mondjuk, hogy boat. Boat. Most röviden mondtam, miért mondtam röviden? Mert itt a T, ami lerövidíti. Boat. Ez meg egy hosszú ó. Mint azt mondom, hogy bezárt a boat. Boat. Ezt is röviden mondtam. A G-hát nem mondom. Na most. Nézzük a nyelvtudásnak a három szintjét. A kezdő nem ismeri ezt a hangot. A kezdő mind a kettőre azt mondja, hogy boat, magyar ó, mert nem ismeri ezt a hangot. A középhaladó megtanulja ezt, hogy és akkor azt gondolja a középhaladó, hogy most ő már de angolosan tudja mondani, akkor gyakoroljuk is ezt, hogy milyen borzasztó angolosan tudunk beszélni, és használjuk mindig. Boat. Sajnos ilyennel gyakran találkozom. Hát ez ugyanolyan rossz, mint a kezdő. És aztán szép lassan eljutunk a haladó szintre, amikor rájövünk, hogy bocsi, ez két különböző hang. Tehát mindegyiket a helyén használjuk. Boat. Miért? Mert mást jelent. A boat az azt jelenti, hogy csónak vagy hajó, a boat az pedig a bájnak a múlt ideje. Tudod, mit javaslok? Legyél te is haladó. Oké? Tehát különböztesd meg ezt a kettőt. Mondom, csekkold le a Longman szótárban, hogy gyakorolhatod 1000-szer, elmondja 1000-szer. Néhány példát. Jó, note, hát ez többféleképpen, ennek több jelentése van, most legyen a legegyszerűbb az, hogy megjegyzés. Note. Hát ez meg ezzel rímel, ez a brit angolban azt jelenti, hogy nulla. Jó, hát a nulla helyett inkább azt mondjuk, hogy zero, de a note, ez a brit angolban azt jelenti, hogy nulla. Vagy, na ez nagyon szép lesz, amit most mondok. Low, alacsony. Low, jog. Itt megállnék egy picit, mert ez is sok tanulót fájdalmasan érint. Az OW-nek a gyakori kiejtése az kétfajta lehet. Már mindjárt mondok egy másik példát. Ebben az esetben ez van, low, és lehet esetleg mintha beleléptem volna egy Lego kockába. Ugye, hát ilyen van a... Hoppá, ez egy jó betű. How, ugye, mintha azt mondom, hogy how are you, ez ugye nem azt jelenti magyarra fordítva, hogy hány varjú van a vetésben, ugye, hanem how are you, tehát hogy vagy. How low. Ez a két gyakori kiejtése, most hirtelen nem is tudok olyat mondani, hogy nem így mondjuk. Vagy áu. Igen ám, de ezt óval írtuk. Amennyiben a
A-val írjuk, az egy másik betű, akkor az A-W kizárólag ez a majdnem magyar hosszú ó lehet. Ló. Hát én nagyon-nagyon gyakran hallom tanulóktól, hogy low, low. Mert azt hiszik, hogy attól ez olyan angolos. A fenét angolos. Az A-W kizárólag hosszú ó lehet. Most az egyszerűség kedvéért mondjuk azt, hogy magyar hosszú ó, ne kínlódjunk vele. Ez lehet ó, de akkor ó betűt írunk, nem a betűt, oké? A-W soha nem lesz ó. Oké? Jó. Na, akkor lássuk a következőt. Na, ez egy jó szó, mert ezt kétféleképpen lehet mondani. Row vagy row. Itt mind a két kiejtés lehetséges. Row vagy row, ez pedig row. Ez azt jelenti, hogy nyers. Row. A row azt jelenti, hogy evez, a row az pedig veszekedést jelent. Jó, nézzük, van-e még valami. Ennyi elég lesz. Na most már hány éjszakánál tartunk? Ez kitart 2 éjszakányi rémálomra? Remélem. Nézzük a következőt. Na, ez egy kicsit könnyebb lesz, oké? Ez egy kicsit könnyebb lesz. Hát a magyarban ugye azt mondanák, hogy mi itt a különbség? V, W, hát nincs is semmi különbség. Vettem a Veselényi utcában valamit. Hát az 3V. Vettem a Veselényi utcában valamit. Ez totál egyformán mondjuk. Szimpla V, W, V, V. És akkor mi itt a probléma? Hát az angolban ez teljesen más eset. Majd van egy videóm az ABC-ről is, ott majd az angol ABC-ről, ugye, hogy A, B, C, D, E, F, G. Ott részletesen beszélek erről, de ugye hát ennek mi az angol neve a betűnek? V. Ennek mi az angol neve? W. W. Hoppá, mit jelent az, hogy W? Dupla U. Hoppá, akkor ez egy dupla V? Nem dupla V. Hanem micsoda? Dupla U. Akkor ez egy V? Nem V. Hanem micsoda? Egy U. Ez egy U. Nem V. Semmi közük egymáshoz. Ez nem ugyanaz, ugye? Sőt, nem is így rajzolom valami, hanem ilyen nagyon trükkös matematikai módszerrel rajzolom. Így. Na, most jól lerajzoltam. A V, hát ez olyan, mint a magyarban, talán az angolban egy kicsit határozottabban mondjuk, hogy nehogy félreértsük. A W az kétféleképpen mondhatjuk. Vagy egyszerűen U-nak mondjuk, ugye, ahogy meg is beszéltük, ez egy dupla U, ez egy U. Hát mondok én ilyet. How are you? How? Hát ez nem V, ez nem have, nem have are you, ez how. How are you? Hoppá, itt az U. Köszönjük szépen, ebből tudjuk. Vagy mondjuk ezt, hogy most, now. Hát ez bizony egy U. Ez bizony egy U. Jó, van egy másik kiejtése is. Ezt is le lehetne vezetni az U-ból, de most nem állok neki görcsölni azzal. Ez olyan, hogy nem szabad a fogamnak és az ajkamnak összeérni. Majd tényleg olyan, mintha egy V-t mondanék, csak teljesen más, mert nem érhető össze a fogam meg az ajkam. Mutatom. Nem érhet össze sem a fogam, sem az ajkam. Lássunk is egy példát. Ezt úgy mondjuk, hogy vest, ez mit jelent? Mellény. Például bulletproof vest, az mit jelent? Golyóálló mellény. West, west, ez mit jelent? Nyugat. Ez nem west, tehát olyan nincs, hogy West End cikk centre, vagy center, West End cikk center, ilyen nincs. Olyan van, hogy West End, olyan van. West, ez lesz a west. Miért affektálunk ezzel? Hát azért, mert jelentés megkülönböztető szerepe van. Úgy bizony. Na lássunk néhányat.
Wet. Mit jelent az, hogy wet? Mekegőse, ugye? Wet. Ez azt jelenti, hogy vizes, nedves. Mit jelent az, hogy wet? Wet. Ez azt jelenti, hogy állatorvos. Nézzük ezt. Ezt úgy mondjuk, hogy whale. Whale. Hülyel. Whale. Hülyel. Whale. Whale. Hát ez is csak ebben különbözik. Tehát, hogyha azt mondom a mennyasszonynak, hogy your whale is nice, hát az elég hülyén fog hangzani. Tudnék, a whale az mit jelent? Fátyol. A whale az meg azt jelenti, hogy bálna. Tehát figyeld, csak a számat figyel. Én azt mondom a mennyasszonynak, hogy your whale is nice, your whale is nice. Én azt akartam mondani, ugye, hogy a fájtlat szép, ugye? És azt mondtam, hogy a bálnád szép, ugye, az elég hülye hangzik, de általában nem ez szokott lenne a probléma, nem a V helyett mond dupla V-ta, vagy dupla U-t a magyar, hanem pont fordítva. Tehát mondok egy másik hibát, ugye? The whale is a mammal. Ez volt a hibás, ugye? Úgy kellett volna mondanom, hogy the whale is a mammal, a bálna emlős állat. The whale is a mammal, ez azt jelenti, hogy a fátyol emlős állat. Ugye? Ez már még nagyobb baromság. Tehát sajnos ez nem összekeverhető. Sajnos ehelyett nem lehet vét mondani, mint a Veserényi utcában. Bocsi! Mit jelent ez? Wheel. Kerék. Mondjuk az autónak a kereke. Wheel. Ez mit jelent? Wheel. Hát ez a borjúhús. Hát az sem ugyanaz. Hát ugye, ha az asztalra borjúhús helyett egy autókereket tennék, akkor mindenki éhen maradna, ugye? Tehát ez nem összekeverhető. Jó, ezt is elmondtam. Természetesen le lehet engem ellenőrizni a Longman szótárban, hogy jól mondtam-e, ugye? Úgyhogy tessék nyugodtan hallgatni a Longman szótárt. Következzen a TH. Na most a TH nagyon ritka esetben, ahhoz mondjuk az egész angol nyelvben körülbelül a két kezem elegendő lenne, és már a lábujjaimat nem is kellene felhasználnom, ugye? Ennyi vagy ennél kevesebb kivétel van. A kivételes esetek azok olyanok, hogy T-nek mondjuk. Ilyen az a Thomas, Tamás, Thames, az a Temze folyó, ugye? Vagy Tereza, az a Terézia, nem olyan sok kivétel van. A TH-t azt szabályos esetben pöszén mondjuk. A pöszén kétfajtaképpen lehet mondani, van a pöszekígyó, meg a pöszelégy. A pöszekígyó az egyszerűbb. Ugye mit mond a rendes kígyó? Mit mond a pöszekígyó? Hogy néz ki a pöszekígyó, amit mond? A két foga között kidugja a nyelvét a pöszekígyó. Ez magyarban ilyen nagyon hülye pösze beszédhibának tűnik, ezért a magyarok ösztönösen írtóznak ettől, pedig ez az angolban nem beszédhiba és nem is affektálás, hanem ez egy hang az angolban. Tehát ezt így kell mondani, hogy lássunk példát. Például a thank. Thank. Ez azt jelenti, hogy megköszön, vagy köszönet. Ugye? Na most, ha valaki azt mondja, ez a thank, ez ilyen affektálós, ugye? Mondjuk azt, hogy thank, szépen magyarul. Vagy akár mondjuk azt, hogy thank. Ugye? A leggyakrabban ezt a thank-et olyankor szoktuk mondani, hogy thank you. Ugye? Köszönöm. Ha azt mondom, hogy thank, az azt jelenti, hogy elsüllyesztett valaki valamit. A thank az meg ugye tankot jelent, vagy tartályt. Na most, nézzük akkor, ha azt mondom, hogy I thank him. Én megköszönöm neki. I thank him. Én elsüllyesztettem őt. Mondjuk torpedóztunk a kockás papíron, és én elsüllyesztettem az ő torpedó rombolóját.
Hát az nem ugyanazt jelenti. Vagy tank, ugye a tank, hát az sem ugyanazt jelenti. Úgyhogy sajnos megúszni nem lehet két fogunk között nyelvet kidugni. Tessék gyakorolni. Annak, aki még nem tudja, aki tudja, annak meg gratulálok. Na most, lehet persze pössze légy is, ugye? A pössze légy az úgy fog kinézni, hogy a rendes légy az mit mond? Zzz, ugye? A pössze légy meg ugye ugyanígy van, kidugjuk a nyelvünket. Zzz. Hát elég hülye hangzik a pössze légy, ugye? Az olyan, mint a kicsit kivágták volna a nyelvét. De az angolban sajnos ilyen létezik. Ugye? The. Hát ilyen lesz például a this, vagy mondok egy szép példát. Ez pössze, mutatom szép lassan, they, they. Ez pedig egy rendes D. They. Jó, az angolban nem 100%-ig olyan a D, mint a magyarban, de ezzel nem foglalkozunk. They. Oké? They. Hát ez nem ugyanaz. A day az azt jelenti, hogy nap, mint például hétfő. They, ez meg azt jelenti, hogy ők. Hát ennyit szerettem volna elmondani a hangokról, remélem sokat segítettem vele. Ebben voltak kezdő, középhaladó, haladó dolgok is, de gyakorolhatod a Longman szótárral. Köszönöm a figyelmet, remélem sokat segítettem vele.